Itt a hóvége, és sokan epekedve várják a fizetést. Mi lenne, ha ez másképp lenne? Nem a bankszámládról, hanem a naptárból döbbennél rá, hogy Úristen, megint eltelt egy hónap. Egy picit több odafigyeléssel és tudatossággal szerintem nagyon sok ember számára elérhető lenne. Írd össze a havi kiadásaidat az utolsó centig. Ismerd meg, hogy mi az, amire kell költened, amire szeretnél költeni, és ami teljesen fölösleges. Egy hónap után tudsz konzekvenciát vonni abból, hogy mi maradjon, mi maradhat, és mi menjen a kiadásaidból. Ha csak ennyit teszel, már akkor több 10 000 forintot spórolhatsz meg vele. További tartalmakért kövess be, és ne feledd, maradjon mindig a zsákzseb.